szeretettel köszöntök mindenkit Nagyváradról, vagy Ady Endre szerette hívni a Peceparti Párizsból. Hát nem hiába hívta így, és rengeteg gyönyörű 20. századbeli, monarchiabeli, szecessziós és barokk stílusú épület vár itt rátok, és rengeteg történelmi látványosság. Ugyanis ezt a várost már 14. században Szent László alapította, előtte is volt itt egy lakott település, de igazából akkor vált igazi várossá, amikor Szent László ide helyezte a székesegyházat a 14. században, és a legendák szerint itt is temették el Árpád házi királyunkat. Most hát a legtöbb turista csak átutazik Nagyváradon, ugyanis itt fekszik pont a határ mellett, és általában Erdélybe igyekeznek valamilyen természeti vagy más látványosságot megnézni, de igazából itt Nagyváradon is rengeteg látnivaló van. Hát a legtöbb turista, aki ide jön, az főleg az akvapark és a Félix fürdő, valamint az május 1-e fürdő miatt, tehát a gyógyvízek miatt látogat ide, de tényleg, ahogy mondtam, rengeteg kulturális és történelmi látnivaló is van itt, amit meg fogok nektek ma mutatni. Most éppen a várnál vagyok, és ezt fogjuk hamarosan bejárni. Először a Várhídon megyünk át. Sajnos a kommunizmus idején nagyváradi várat nagyon elhanyagolták és nagyon rossz állapotba került, de szerencsére az utóbbi években renoválták, ahogy látjátok ott az építkezési területeket. A renoválás mai napig is tart, de most már sokkal jobb állapotban van. Amit még szerettem volna elmondani, az az, hogy a legtöbb turista úgy gondolja, hogy áthalad a magyar-román határon, akkor egyből Erdélyben van, ami igazából nem igaz, mivel ezt a régiót Partiumnak hívják, és ehhez több vármegye is tartozott, ezt meg fogom nektek mutatni a térképen. Tehát, ahogy látjátok, itt pirossal bejelöltem a történelmi Partium régiójának megyéit a mostani Románia térképen, azért, hogy aki ide látogat, az jobban be tudja tájolni, hogy miről is van szó, és itt csak Partiumot és Erdélyt jelöltem be, tehát nem kell majd negatív kommenteket hagyni, hogy hol van Bánát, meg ilyesmi, tehát itt tényleg csak ezt akartam hangsúlyozni, és kékkel, ahogy látjátok, a történelmi Erdély megyéit tüntettem fel ezen a térképen. Hát szerencsére a vár látogatható, de ezt az idióta maszkot ezt rámadták, főleg úgy, hogy látjátok, szinte senki sincs a környéken, de az koronavírus, és mindenképp kell vigyázni. Meg így, hogy hatalmas távolság az emberek közt, így sok értelmét nem látom. De a lényeg az, hogy nyitva van, tehát bejöttem, és így megcsodálhatjuk közelebbről ezeket a régi épületeket. Hát igazából nem annyira régiek, mert ahogy mondtam, ezt a kommunizmus idején eléggé lelakták, és hát raktárhelyiségeknek használták, meg ilyesminek, aztán az utóbbi években renoválták. Ahogy látom, itt is kialakítottak pár teraszt. Ezt a Marosvásárhelyi vár meglátogatáskor is tapasztaltam, hogy érdekes módon bent a várban is engedélyezték bizonyos vendéglők működtetését, amit eléggé furcsálódtam. És hát a nagyváradi vár az igazából olyan 13. század körül építették ezt a kővárat, amit a tatárdúlás idején már 13. században, 1241 valami ilyesmi körül, hogyha jól emlékszem, arra, amit olvastam, mielőtt elindultam volna erre az útra, akkor a tatárok nagyon feldúlták, és Rogerius spalatói püspök, a Carmen Miserabile, most már leveszem ezt a Rogerius spalatói püspök Carmen Miserabile siralmas ének című latin írásában említi meg ezt a vérengzést, ahogy elfoglalják a tatárok a nagyváradi várat. És még érdekes, hogy Spalató ugye mostani horvátországi Split
település ókori neve. Elneveztek erről a Rogerius nevezetű spliti, vagyis spalatói püspökről egy egész városnegyedet itt Nagyváradon. Más városnegyedek neve pedig például onnan alakult ki, hogy a 12. században vallonokat telepítettek be ide, és így alakult ki az olaszi, valamint a Velence negyed. Ezt nagyon sokan nem tudják, még azok közül is, akik itt élnek, hogy ezért hívják úgy ezeket a negyedeket, mivel a mostani Olaszország területéről telepítettek be vallónokat ide Nagyváradra. Ahogy említettem, a vár nagyon rossz állapotban volt. Ez igazából nyilván a kommunista uralomra vezethető vissza. Tehát a kommunista évtizedek során a román hatóságok mindent elkövettek annak érdekében, hogy a magyar múltra utaló emlékeket megsemmisítsék, meghamisítsák, így elrejtsék. Így szinte enyészet martalékává vált az egész vár. Pusztulásra ítélve volt ez az egész erőd itt, és ahogy mondtam, csak raktárnak használtak bizonyos épületeket. Szerencsére ezt felújították, és azóta már múzeum is üzemel itt. Azt nem tudom, hogy nyitva van-e, egyenlőre nem találtam még meg a bejáratot, de valószínűleg most a koronavírus alatt azért éppen zárt területben nem engednek be, de hogyha itt jártuk, akkor mindenképp érdemes azt is megnézni, hogy mik vannak kiállítva ebben a múzeumban. Itt még valamennyit renoválnak, tehát nincs teljesen kész ez az egész, de itt éppen zsákutcába botlódtam, de így is nagyon érdekes eljönni ide a Nagyváradi várba. Hát itt van a Vármúzeum. És hogy látom, a koronavírus ellenére is be lehet menni. Most még a belső várudvarán. Úgy látom, hogy éppen egy színházi próba is megy éppen. Nálunk a faluban mostanában van egy csudas lány. Hát a Vár múzeumába végül is nem mentem be, mert már 17 óra után értem ide, és akkor már zárva van. Hétfőn is zárva van, de nyilván érdemes az ide látogatóknak előtte dokumentálódni, hogy mikor van nyitva. Most hát én már elég ilyen vármúzeumban voltam, és ugye itt lakom közelben, szóval nekem nagyon nagy probléma, de nyilván, hogyha ide látogattuk, akkor érdemes elmenni ebbe a múzeumba is. A Nagyváradi vár egyébként a tatárduláson kívül, amit már említettem, még volt pár érdekes csatája. Az egyik például a török dúlás során, elnézést, az 1660 körül volt, hogyha jól emlékszem, akkor Ali Pasra egy hatalmas 60 000-es török sereggel érkezett meg ide Váradra, és hát nem lehet igazából az egri csatával összehasonlítani, mert sajnos nem tudták olyan sokáig tartani a várat, úgyhogy az elesett. Utána pedig a Habsburgok próbálták többször visszafoglalni, ami sikertelen volt. Végül is a 17. században, 15. század vége fele sikerült törököktől visszavenni a várat. És egyébként ezen kívül nem volt sok nagyon kulcsfontosságú csata itt a Váradi várban, de ettől függetlenül érdemes megnézni a múzeumot. A Várad egyik legérdekesebb látványossága a kanonoksor, amelyet Forgács Pál püspök kezdeményezésére kezdtek el építeni. 18. század közepén 100 évet vett igénybe a kanonoksor megépítése, folyamatosan
építettek hozzá lakásokat, melyeket a papoknak szántak. Nagyon érdekes ez a boltíves szerkezet. Papilakként szolgált a kanonoksor. Ez itt pedig a Nagyboldogasszony római katolikus székesegyház, amely Románia legnagyobb barokk stílusú temploma. Ez is nagyon régi, a 18. század közepén épült. A legenda szerint Szent László itt van eltemetve a templomban. Ami viszont biztos az, hogy nagy ünnepek alkalmával Szent László hermáját kiszokták hozni innen, amely egy ereklyét őriz. Az ereklye pedig nem más, mint Szent László koponyájának egy darabja. Teljesen érdekes. Ez a herma pedig egy 60 cm magas aranyozott ezüst mellszobor, amely tükrözi Szent László arcvonásait. Gyönyörű ez a bazilika. 1991-ben emelte bazilikai rangra II. János Pál pápa, és a bazilikától balra, rögtön mellette a püspöki palotát láthatjuk, ami szintén nagyon régi épület. Sajnos az a szomorú története, hogy 1948-ban egy görög kommunista felkelés során több mint 50 gyereket ide menekítettek el, akik nagyon lelakták az épületet. Ugye tudjuk, hogy a II. Világháború után kommunista rezsim uralkodott Romániában is, tehát segítségére keltek a görög felkelőknek, és ide szállásolták el azokat a gyerekeket, akik a 18. századbeli freskók és gyönyörű falmintázatokat teljesen tönkretették. És miután a gyerekek megérkeztek, a püspökség csupán 4 órát kapott az épület elhagyására, és így elkobozták az egyháztól ezt a gyönyörű épületet. Mindenek tetején még a Ceausescu korban, 1971-ben itt egy múzeumot építettek, egy körösvidéki hoztak létre, tehát az épületbe költözött a Körösvidéki Múzeum, és csak miután már lejárt a kommunizmus, azután próbált az egyház ezt visszaszerezni, és 1996-ban sikerült törvényes úton megkezdeni ezt a pert, akkor volt először rá jóformán lehetőség, és 8 évig tartott ez az egész, azután visszakapta az egyháza az épületét. A múzeum pedig bérli. A püspökség viszont elkezdte a restaurálást, főleg azokban a termekben, ahonnan a múzeum már kiköltözött, és a felső festékréteg eltávolítása után nagyon szép festményeket sikerült megtalálni és restaurálni. Szent László király szobra. Ez a legrégebbi barokk szobor Nagyváradon. És ez is el volt rejtve a kommunizmus alatt. Csak a restaurálás után 2000-ben sikerült újra talapzatra állítani. Előtte pedig el volt ásva. Jól sikerült eldugni a kommunistáknak Szent László szobrát. Egyébként egy hatalmas park övezi itt a püspöki palotát és a bazilikát, ahol rengetegen szoktak sétálgatni. Püspöki palota kertje igazából, a valós neve. És ez még mindig a püspöki palota kertje, pedig itt a palota háta mögött
sétálok. Tőle jobbra már egyből egy ilyen gyönyörű Ceausescu stílusú régi kommunista panelház sorozat, igazából több is. Másik érdekesség még az, hogy a püspöki palota vendégül látta Mária Terézia császárnőt és II. József császárt is. Tehát ilyen hírességek is ellátogattak ide Nagyváradra. Ez pedig a Szentlélek kiáradása nevezetű plébánia templom. 20. század elején ifjabb Rimanóczy Kálmán, aki jelentős személyisége volt a nagyváradi építészetnek. Ő az, aki újra építette eklektikus stílusban, de egyébként a 18. század elején épült itt először templom, méghozzá a ferences rendiek voltak azok, akik ezt megalapították. Vannak itt régi épületek, amik nincsenek túlságosan felújítva. Még régi monarchiabeli épületek. Most érünk a sétáló utcára, ahol rengeteg ilyet fogunk majd találni. Így közeledhetünk a holnaposok szobra és a Magyar Színház felé. Az impozáns épület pedig a Moszkovics palota. És ifjabb Rimanóczy Kálmán tervei alapján épült, szecessziós stílusban. Hát ezt van, aki úgy ejti, hogy Moskovic. 1905-ben épült, ahogy láthatjuk. Vele szemben pedig az Apolló palota, ez is nagyon régi épület. Szintén ezt is Rimanóczy tervezte. Mellette pár régebbi épület, nagyon szépek ezek a befele nyúló erkélyek. Másik gyönyörű épület a Stern palota. 1904 és 1906 között épült. Ezt Komor Marcell és Jakab Dezső tervezték. Színes népi motívumokkal van díszítve, hogy látjátok. Igen, tényleg nagyon szép épületek vannak Váradon. Nem hiába hívta a Peceparti Párizsnak. A következő érdekes épület, amit megnézünk, az Rimanóczy Kálmán egykori palotája, ami 1903-ban épült, és pedig a román ortodox püspökség székhelye. Ez volt a Rimanóczy palota. Úgy tűnik, hogy ez a szárny, nem tudom, hogy ez hozzátartozik-e még, de ez is elég régi építésűnek tűnik. Ez nincs olyan jó állapotban. De a palota az szép. A sétáló utcát van, aki még főutcának is. Egyébként az eredetinél azt hiszem, hogy főutca. Rengeteg stílusos étteremmel, és rengeteg régi 20. századbeli épülettel. A legtöbbjét Rimanóczy tervezte.
16. században alapították a Szent Orsolya rendet, és ez a rend a fiatal leányok tanítását vállalta fel. A rend képviselői elérkeznek Nagyváradra is, és itt az Orsolya zárdát alapítják meg, ami Szenci István kanonok adományaiból 1771-ben épül fel. Konkrétan ez az az épület, amit éppen mutatok. Jelenleg az Ady Endre elméleti liceum működik itt. A város egyetlen színmagyar gimnáziuma, középiskolája. Ide jártam én is. Viszont hozzátartozik, hogy Trianon után eléggé hányatott sorsú volt ez az épület, ugyanis elvették az Orsolya zárdától, és először román iskolát alapítottak itt, majd második világháborútól 2-es és 3-as iskolának hívták, utána, ha jól tudom, volt Alexandru Mogyoros nevezetű iskola is, ami szintén román iskola volt, viszont engedtek magyar osztályokat is. És nyilván majd csak a kommunizmus végével sikerült ezt az Ady Endre elméleti középiskolát megalapítani. Maga az épület az 18. század közepétől itt áll. Egy óvoda is, amit Orsolya óvodának hívnak. A kommunizmus vége után visszakapta az Orsolya rend ezt az épületet, szerencsére. Itt van egy kis helytörténeti összefoglaló is. Ami még szomorú történet az az, hogy az udvaron van egy nagyon gyönyörű kápolna is, amit a kommunizmus idején egyszerűen raktárnak használtak, és nagyon leromlott az állapota, de szerencsére sikerült azóta már renoválni. Zárdához tartozik a Szent Anna templom is, az Orsolya rend temploma volt. A 18. században építették először neogótikus stílusban, aztán pár szárnya barokk stílusban készült el. Nagyvárad az irodalmi és kulturális életről volt még nagyon híres. 1908-ban itt alapították a Holnap című irodalmi folyóiratot. Ady Endre, itt bal oldalon az ő szobra, volt az egyik frontember, ahogy a mai kifejezéssel illetnék ezt az egészet. Juhász Gyula, Dudka Ákos és Emőd Tamás, ők alapították négyen a Holnap folyóiratot, aminek a vicces történet az, hogy el akarták dönteni, mi legyen az irodalmi lap neve. Ady pedig éppen vonattal érkezett meg, elég fáradtan, és erre azt mondta, hogy majd holnap eldöntjük, most fáradt vagyok. És innen jött igazából a Holnap név az irodalmi folyóirat számára. Ez pedig az az épület, ahol megalapították a folyóiratot, vagyis az MK szálloda és kávéház. Ez volt az irodalmi élet központja Nagyváradon. Rengeteg fiatal író, költő és művész járt ide. Jelenleg Astoria szállónak nevezik. A 20. század elején épült meg szecessziós stílusban. Mindenképp érdemes megnézni este is, hogyha itt jár az ember, ugyanis nagyon gyönyörű, kivilágítva. Rengeteg történet van arról, hogy Ady Endre itt duhajkodott, és volt, hogy nem volt pénze, és aztán egy szalvétára írt egy verset a fiatal pincérlánynak, rákacsintott egyet, és utána azzal fizetett. Aztán végül is a szalvétáról bevitték a verset a szerkesztőségre, és az abból kapott pénzből sikerült törleszteni a számlát. Persze, hogy ebből mennyi igaz, konkrétan azt nem tudhatjuk, de rengeteg ilyen hasonló történet van. Aztán az 50-es, 60-as években és még utána is egész a 90-es évekig rengeteg
kortárs költő és író megfordult itt. Tényleg nagyon fontos épület Várad irodalmi életében. Itt az emléktálom, szerint itt alapították a Holnap irodalmi folyóiratot. Az MK szállodával szemben pedig az Magyar Állami Színház található, mely a Szigligeti Társulat nagyon színvonalas előadásaitnak otthona. Előtte pedig Szigligeti Ede szobra található, aki neves drámaíró és színpadi rendező volt, őróla kapta a társulat a nevét. Maga a színház építése az 1899-ben kezdődött, eklektikus stílusban. Nyilván Rimanóczy Kálmán is benne volt, de most nem egyedül tervezte meg az egészet, hanem Gutmann József és Rendes Vilmos is részt vett a munkálatokban. A rekordidő alatt épült meg ez a színház, mindössze egy év alatt, és 1900. október 15-én már az első előadást meg tudták tartani. Ez a nap azért volt még érdekes Nagyvárad történelmében, ugyanis akkor gyúltak ki az első elektromos árammal táplált égők Nagyváradon. Másik nagyon régi épület, ez a Pannónia szálloda. Gutmann József építette a saját tervei alapján ezt a szállodát, eklektikus stílusban. Aztán világháború után Transzilvánia Hotelnek keresztelték át. A színház mellett pedig az Adorján házakat találhatjuk, melyek Komor Marcell és Jakab Dezső tervei alapján épültek, kivitelező pedig Sztaril Ferenc volt. A házak tulajdonosa egy bizonyos dr. Adorján Emil, nagyon híres nagyváradi ügyvéd volt. Ő volt az, aki a Fekete Sas palotának az emeltetését is kezdeményezte. Régen üzlethelyiségeket és lakásokat alakítottak ki, hát ma már szinte semmi sem olyan, mint abban az időben. Itt is többnyelvű feliratot találhatunk. Az 1899-ben a színházzal egyszerre kezdik meg a bazár építését, ezt idősebb Rimanóczy Kálmán tervei alapján. Itt működött az első mozik egyike Nagyváradon, valamint az Edison Színház, melynek nézőterén lépcsőzetesen helyezkedtek el a fotelek. Ez volt a bazár főbejárata. És itt van egy átjáró is, ami sajnos nincs túlságosan jó állapotban. Ezt itt megnézhetjük. Hát nagyon rossz állapotban, inkább azt mondanánk. Tele galambürülékkel, inkább galambfészeknek lehet ezt most nevezni. Hát sajnálatos, hogy ilyen állapotban van egy ennyire régi épület. Ki is értünk a színház mellé az oldalához. Pedig szembe az Ady Endre Liceum, a régi Orsolya zárda. Ezen a kicsi területen rengeteg régi épület van és látványosság. És ha elindulunk ott arra egyenesen, a Körös fele, már lehet látni a hídfőt, ott pedig
kiérünk a főtérre, vagyis a Szent László térre. Ismét Staril Ferenc az, akinek köszönhetjük ezt a gyönyörű házat, ami Pojnárház néven ismeretes. 1910-ben építették. Vannak itt még más szép régi épületek is. Tényleg az az érzés az embernek néha, mint hogyha Párizsban járna, ott is rengeteg ilyen 1900-as évek elején megépült házak vannak, amit hasonló stílusban építettek, szecessziós vagy eklektikus stílusban, és emiatt is szerintem nagyon találó az Endre kifejezése. Újabb nagyon régi épület. Volt a Rimanóci szálló, idősebb Rimanóci tervezte és építette. Ez volt a város legkorszerűbb szállója. Hát ez a csúnya fekete, hát nem is tudom, hogy mit akartak ezzel bevonni, vagy védeni, vagy bármi, de ez nagyon rossz állapotban van. Látom, a földszinten van egy étterem, és azt tartják karban. Hát lenne itt pár épület, amit renoválni kellene, az biztos. Másik fontos személyiség, aki Nagyváradhoz kötődik, az Szacsvay Imre, és Bihar megyében született és Nagyváradra járt iskolába. Az 1848-49-es szabadságharc egyik fő személyisége, neki tulajdonítjuk a függetlenségi nyilatkozat elkészítését, ezért is van a szobora, és csak egy tolvonás volt a bűne, az egyik híres költő, ahogy fogalmazott. És miután a világosi fegyverletétel megtörtént, utána hazajött Nagyváradra, és itt próbált elbújni, de aztán elfogták a császáriak, és a nagyváradi börtönbe került. Nagyváradi börtönből pedig elszállították, és vértanú halált halt a hazáért. A Várad egyik szimbóluma szinte a Garasos híd, a gyalogos híd a Sebes-Körös fölött. december 10-én avatták fel. És azért hívták Garasos hídnak, ugyanis volt hídadó, aki át akart kelni a hídon, az egy garast kellett fizessen, és ezért is lett ez a neve a hídnak. Szintén nagyon régi épület, ez az ortodox zsinagóga. 1890-ben Knap Ferenc tervei alapján kezdték el építeni. Végül is 1908-ban épült fel. Ince Lajos tervei alapján egy új zsinagóga. És hát Nagyváradon több mint 15 000 zsidó élt, ami az akkori lakosság 23%-át, közel egyharmadát tette ki. És sajnos nagyon kevés maradt. 1941 nyarán, amikor már a második világháború már tombolt, akkor az idegenrendészeti hivatal elrendelte, hogy az idegen állampolgárságú lengyel, osztrák, cseh zsidók össze kell gyűjjenek. Ezeket embertelen körülmények között a lengyelországi Kamenecs-Podolszkba telepítették és kivégezték őket. De ezzel még nem volt vége, mert a fiatalabb férfiakat azokat munkatáborba vitték,
és amikor Magyarországot elfoglalták a német csapatok, akkor a megmaradt zsidókat is embertelen körülmények között Auschwitz-Birkenauba szállították. Amikor Nagyvárad felszabadult, akkor már csak 6500 fő maradt itt. Tehát el tudjátok képzelni, hogy milyen könyörtelen pusztítást végeztek itt a nemzeti szocialisták. Tehát sajnos be van zárva, szóval nem tudunk bemenni. De van még egy másik zsinagóga, a neológ zsinagóga, ahova majd elmegyünk, és remélem, hogy oda be tudunk menni, és beviszlek titeket. Láthatjuk az információs plakátot. Ahogy látom, ide viszont be lehet menni. Vannak bizonyos koronavírus elleni intézkedések, de egyébként látogatható. Hát a zsinagógában még nem jártam, szóval most megváltottam a belépőt és bejöttem. Viszont érdekes, hogy 10 lejt fizettem, viszont 2 belépőt kaptam, tehát nem tudom, hogy túl kevés a turista, vagy mi lehetett az oka, de na hát, váljon egészségükre. Egy belépő pedig 5 lejbe kerül, szóval ahogy mondtam, váljon egészségükre. Hogy kijövünk a zsinagógából, egyből megint egy étterem van, vagy ugyanaz az étterem, nem tudom. De az vicces lenne, hogyha a zsinagógához tartozna. Kiértünk Nagyvárad főterére. Trianon után az Egyesülés terének lett keresztelve, viszont eredeti nevén Szent László tér, és a nagyváradi magyarok most is így hívják. Viszont belül a Saspalota. Tehát mögöttem látjátok, első Ferdinánd román király szobra található. Ezelőtt viszont 1892-től 31 éven keresztül Szent László király szobra volt található ezen a téren, amit 1923-ban a románok le akartak dönteni, és végül is a katolikus egyház tudta valahogy elmenekíteni azt a szobrot, és jelenleg is a püspöki palota kertjében található, amit már bemutattam nektek. Az a legrégebbi nagyváradi barokk szobor, amit a helyi magyarok nagyon szívesen vissza szeretnék állítani a főtérre, ahol a helye van, viszont ez különböző bürokratikus problémákba ütközik, és sehogy sem sikerül ezt elérni. Sajnos a helyi hatóság nem túl segítőkész ezzel kapcsolatban, úgyhogy a szobor maradt továbbra is a püspöki palota kertjében. Habár 8000 aláírást is sikerült összegyűjteni ezzel kapcsolatban, továbbra sincs fejlemény az ügyben. Szent László katolikus templom legrégebbi Nagyváradon 1720-ban kezdték el építeni, és 20 évbe telt, amíg felépítették. Tornya viszont csak 1800-ra lett kész. Nézzük meg, hogy be tudunk-e menni. Nagyon érdekes régi emléktáblát találtunk, 1892-ből még hozzá, mely a török uralom alóli felszabadulás 200-as emlékére készült.
Olyan 5-6 éve végeztek a főtér felújításával. Hát előtt volt pár fa is itt. Most viszont abszolút betontenger, ami így nyáron nem túl kellemes, főleg most, amikor olyan 35 fok van. Amit még egyébként elfelejtettem a Szent László templommal kapcsolatban, az az, hogy itt van Nagyvárad legrégebbi oltára, ami 1730-ból származik, és hogy láthatátok a mennyezeten is rengeteg Szent Lászlót ábrázoló freskó található. Újabb gyönyörű épületet csodálhatunk meg. 1903-ban ifjabb Rimanóczy Kálmán tervei alapján épült görög katolikus palota. 1948-ban elkobozták az egyháztól, és népi iskolát helyeztek el a falai mögött. Igen, kommunizmus újfent. És végül 1989-ben, miután sikerült felszabadulni a kommunizmus alól, azután kapta vissza a görög katolikus egyház ezt az épületet. És 2007-ben restaurálási munkálatokat is végeztek, ezért is néz ki ilyen jól. Partium legszebb szecessziós épülete előtt állunk, és ez pedig a Fekete Sas palota. 1907 és 1910 között készült el, és Nagyvárad szimbólumává vált. Igazán impozáns épület. Komor Marcell és Jakab Dezső tervei alapján készült. És ami még érdekesebb, ez a fekete sas ebben az üveg mintában. Pedig a plakáton észrevehetjük azt is, hogy nem csak két neves tervező neve fűződik ehhez, hanem Adorján Emil ügyvéd is, akit már az előbb említettem, az Adorján házakkal kapcsolatosan. Volt az egyik, aki kezdeményezte ezt az építkezést. És főleg a mintázat, ami miatt teljesen érdekes ez az épület. Ilyeneket főleg Angliában lehetett látni. Tehát mikor Cardiffban és Londonban jártam, akkor rengeteg ilyen épületet láttam, ahol jobbra-balra nyíltak az üzletek. Különböző tipikus angol sörözők, mondjuk ez véletlenül pont angol nevű, de igazából az a lényeg, hogy általában az ilyen épületek ilyen vásárcsarnok féleségnek készültek, és jobbra-balra nyíltak az üzletek, különböző műhelyek és vendéglők és a többi. Egyszerűen gyönyörű bolthívek vannak itt. És velünk szemben láthatunk egy kisebb történelmi elbeszélést is a Fekete Sas palotáról, de inkább csodáljuk meg ezt a bolthívet először. Ismét a Fekete Sas. És láthatjuk, hogy Neumann K. üveg festészete Nagyvárad, 1909 van rá festve. Nem akármilyen mintázatról van szó. Így nézett ki 1914-ben, miután megépítették. Hát sokkal szebb azóta. Itt 3 nyelven is ki van írva, mint a legtöbb helyen. Hát ezt most nem fogom felolvasni nektek. Aki kíváncsi rá, az utána nézhet a Wikipédián, és van rengeteg cikk erről. Igazából 3 kijárata vagy bejárata van, ez nézőpont kérdése. Itt az előbb bejöttem, ez a másik gyönyörű cirálás, üvegművészeti alkotás. És itt a harmadik.
Régen itt a Fekete Sas szálló volt, és azt építették át. Az elnevezés az megmaradt, Fekete Sas palotának nevezik. Romano Palatul Vulturul Negru. Pedig egy nagyon régi épületet találtunk, amelyik a 19. században épült, nyári kioszkként, és Müller Salamon birtokában volt. Ez a Müller Salamon pedig a főtéren, a Szent László téren üzemeltetett egy cukrászdát, és emiatt ezt a nyári kioszkot csak úgy hívták a helyiek, hogy Mülleráj. Most hát itt találhatjuk az Ady Endre emlékmúzeumot, és Ady Endre szobrát, itt mindjárt megnézzünk közelebbről is. Tehát így alakult át ez a régi épület, amely 19. században az osztrák-magyar monarchia idején még egy ilyen nyári kioszkként üzemelt. Ez Ady Endre szobra. Ez itt a Függzöl-ház, 1902 és 1903 között épült. Két budapesti építész, Bálint Zoltán és Jámbor Lajos tervei alapján épült. Elsősorban a növénymintás díszítő elemei révén tűnik szembe, és főleg szőlőindák és szőlőfürtök jelennek meg a palotán. Ez is gyönyörű szecessziós épület. Ebben az utcában is rengeteg hangulatos terasz és kávézó van. Ez pedig egy nagyon híres épületet láthatunk, ez pedig a Deutsch ház, ami szintén a 20. század elején épült. Ez mindig a belvárosban. Lámpa, üveg és porcelánkereskedés volt. Igen, akkor a szecessziós stílus volt úgymond a divat, hogyha azt mondjuk. Ez pedig az Ullmann palota, 1913-ban épült. Löbül Ferenc volt az, aki tervezte. Azért érdekes, mert az ablakai színes olmozott alakú ablakai vannak. Legalábbis az volt eredetileg, most már lehet, hogy kicserélték azóta. Az Ullmann palota. Itt a kapucinus monostor, most templom. 18. század elején érkezik Nagyváradra, kapucinus rend konkrétan. Viszont a 19. században ez a templom ez porrá égett, és amit most láthatunk, az sokkal később épült meg. Nem tudom, konkrétan nem tudom, hogy mikor, elnézést emiatt, viszont amit tudok az az, hogy 1972-ben halt meg Horváth Szilveszter, az utolsó kapucinus atya, és már ez a kicsi templom, ez mindenki temploma, tehát római katolikus szentmisék román, magyar és német nyelven is szólnak, és amiatt még érdekes, hogy az 5-6 ezer kötettel rendelkező könyvtár, amelynek több darabját az 1600-1700-as években nyomtatták,
csodával határos módon átvészelte az egyház gyűlölő éveket, és így még mindig megvannak ezek, és azért vészelte át, mivel be volt falazva. Ez itt pedig a Petőfi Park. Nem túl érdekes, de aki egy kis zöldövezetre vágyik és kicsit sétálni szeretne, annak mindenképp jó. És érdekes az elhelyezkedés, ugye nagyon keskeny, tehát ahogy látjuk, bal oldalt már autók vannak, és itt jobb oldalt megint út van, tehát annyira nem kikapcsolódás szempontjából nem a legcsendesebb hely, de attól még ide is el lehet jönni. Nagyon kommunista stílusú vásárlóközpont, ami az egyik központi részén van a váradnak, a Krisul, ami magyarul köröst jelent. Hát körülbelül ennyit Nagyváradról, remélem, hogy tetszett nektek ez a rövid összeállítás. Kaptam egyetlen egy negatív kritikát a kolozsvári úti filmmel kapcsolatban, hogy felületes. Nos hát, hogyha minden egyes házról és minden egyes épületről elmondanám azt Töviről hegyére, hogy mi is történt ott, akkor lehet, hogy nagyon jó lenne altató filmnek, így is eléggé hosszúak az utóbbi filmek, amiket készítek. És hát remélem, hogy így is élveztétek, és megcsodáltátok Nagyvárad látványosságait és gyönyörű építészeti alkotásait a 20. század elejéről. Szerintem ez így pontosan rendben van, és nem kell túlságosan részletekbe belemenni, mert akkor tényleg túlságosan unalmas lesz majd ez a kisfilm. És amúgy sem vagyok történész, szóval nem fogok belemenni nagyon a részletekbe, csak azt, amit éppen én elolvastam a neten és utána néztem. Egyébként az ilyen nagyvárosokról több éves helytörténeti kutatásokat lehet végezni. Nyilván az ilyenekbe nem fogok belemenni, és tudjátok, inkább az vagyok szokva, hogy valamilyen külföldi túráról jelentkezek nektek, vagy általában a legtöbb videó az Ázsiából van. Most hát most a koronavírus alatt, hogy az határok le vannak zárva, és elég nehéz bárhova is elmenni, gondoltam, hogy pár ilyen stílusú, ilyen típusú videóval is jelentkezek nektek. És hogyha tetszik, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és remélem, hogy szép napotok van. Mindenkinek kellemes időtöltés továbbra is. Sziasztok!